Jó napot, kalapot. Mi történt magával, Mézga úr? Miért nem jött be délelőtt? Kétoldali kimutatás és aktaundorom volt, kedvesem. A fejét a kalapján felejtette. Nem felejtettem, hagytam. Kalapban előnyösebb a külsőm. Ez a különleges, úgynevezett álcak kalap szinte erőt kölcsönözne nekem. Pedig jobb, ha már is leveszed. A főnök ugyanis alaposan meg akarja mosni a segfejed. Vagy én az övét, ha ezt egyáltalán fejnek lehet nevezni. Ez megőrült. Megyek is, meglátogatom. Talán várd meg, amíg hivat. A segbarlangjában nem lehet csak úgy besétálni. Mindenkinek nem, de az idomár nyugodtan bemehet. Hagyd a fenébe, tök részeg. Vagy a túlós ment az agyára. Ez megőrült. Pá, kedvenc méregkeverőnünk. Mit akar? Bemenni. A főnöknek most halaszthatatlan tárgyalása van. Az engem nem zavar. Csak a testemen át. Azt nem, kedvesem. Én tisztességes családapa vagyok. Félre az útból! Csak a testemen. Félre az útból! Hát, ha úgy óhajtja, parancsoljon. Kuc-kuc. Azt mondd meg nekem, hogy a mókus román kurva anyjába vitte fel ide a faszomba ezt a szart. Így nem vitte föl. Vagy honnan hozta le? Ugye a faszom, de szétszopatnám a geci kurva anyját annak is, aki átvette ezt a melót, basz. Ki az? Hogy merépsz el? Maga? Miért? Azt gondolta, hogy az Eusébio jött segíteni, kitölteni a totóját? Takarodjon! Na! Ezt a halaszthatatlan tárgyalást talán fel lehetne egy percre függeszteni. Magának még van képe? Van képessége nagyobb feladatok ellátására is. Nem lehetne később? Nem lehetne később arra gondolni, hogy akár osztályvezetővé is kinevez? Ó, hogyne. Majd megbeszéljük. Nem majd, most. Persze, most. Takarodjon! Mi volt ez? Hülye vagyok én? Igen. Halló! Jöjjön vissza! Jöjjön vissza maga csirkefogó! És visszamenőleges hatállyal. Természetesen. Havi 1000 fizetésemeléssel. 2000, Igenis. Havi 1000 fizetésemeléssel. 2000, Igenis. Havi 1000 fizetésemeléssel. 2000, Igenis. Havi 1000. 2000, 2000. Intézkedem. De most... Takarodjon! De most sajnos mennem kell, ugyanis bevallom, kedvenc most csapatom ma délután döntő fontosságú mérkőzést fostik, és sikerült egy jegyet szereznem. De ha óhajtja, szívesen nem adom át önnek. Így ajtom. És rendelje ide nekem a papszát is. Gizike, adj oda a jegyet mézgakartásnak, és a kocsit is viheti. Én majd itt dolgozgatok. Jó szórakozást. Közfőnök, látja? Tud maga majdnem emberi módon is viselkedni. Az ember igyekszik. Mi volt ez? Hülye vagyok én? Igen. Halló! Jöjjön vissza! Jöjjön vissza maga csirkefogó! Ajé!